Miért nem divat foglalkozni a mentális egészségünkkel? Miért ciki azt mondani, hogy nekem kéne egy terapeuta, vagy egy coach, vagy mit tudom én? Ez költői kérdés. Nem, ezt Évi megkérdezte, és rázza a fejét, halál komolyan gondolja. Bocsánat, csak egy személyes példát hozok, hogy önmagában az, hogy coach, vagy pszichológus, vagy bármi, ami foglalkozik veled és a lelki jóléteddel. Én vidékről származom, egy 4000 fős faluból, és ott konkrétan a pszichológus az egyelő az, hogy bolond vagy, hogyha pszichológushoz mész. És ez tényleg így van.